Május 1-én tartotta hagyományos horgászversenyét a Nagydorog és Vidéke Horgász Egyesület a Tápélyi Indra-tavon. A fogási eredmények az elmúlt esztendőkhöz képest kimagaslóak lettek. Madárcsiripelés, kékék, kristálytiszta víztükör és persze sok hal. Ilyen egy igazi horgászparadicsom, mely mint a Tápélyi Indra-tó is igazi kikapcsolódást nyújt a pecásoknak koratavasztól késő őszig. A Nagydorog és Vidéke Horgász Egyesülethez tartozó Kistápélyi tó vonzza a horgászokat, akik május 1-én is nagy létszámban jelentek meg a horgászversenyen, ami ezúttal is jól sikerült, tudtuk meg Kis Ottó egyesületi elnöktől. Legutolsó versenyünk a hagyományos majálosi házi versenyünk, amin eldöntjük, hogy ki egy évre a bajnokunk. Ez május 1-én történt, nagyon jól sikerült, és elég szép eredmények születtek, sőt, kimerem jelenteni, hogy ilyen eredmények még nem születtek. Hogy néztem a tévében, Tolnatájban, illetve az újságban olvastam, itt a környező települési horgászversenyein, hát megközelítőleg se ilyen eredményekkel nyertek a versenyzők. A vezetőség februárban összeül, és az egész évre megtervezi a programot, itt megtervezzük a versenyeket is. A versenyeket általában egyeztetjük a megyei szövetséggel. Most már büszkén mondhatom, hogy már az eredményeink alapján már olyan elértük azt, hogy a TOHOZ, tehát a Tolna Megyei Horgászszövetség bevette a Indra kupánkat a megyei pontgyűjtő versenyek közé. Ez azt jelenti, hogy nagyon sok komoly megyei élversenyző is itt volt, mert ezek után tehát pontozzák a versenyzőket, és a versenyzők ezek alapján érik el az év végén az összpontszám alapján, hogy ki lesz az első, második, harmadik. Tehát kétfordulós volt a verseny, az egy héttel volt május 1 előtt, nagyon jól sikerült, nagyon sok halat fogtak, és úgy érzem, hogy meg voltak elégedve akik eljöttek Tolna megyéből versenyezni, meg az egész országból mindenhonnét. Mi befolyásolhatja egy horgász sikerét egy adott versenyen? Hát a sikert az szerintem alapvetően a tudás, a másik pedig, hogy milyen helyet húz ki. Tehát nálunk is vannak olyan helyek, amelyik épp adott esetben mélyebb a víz, jobban, többet lehet fogni, de azért én hiszem azt, hogy a tudás az mindenek előtt. Tehát a tudás az a legfontosabb. Ha valaki jó versenyző, egy rossz vízből, rossz helyről is fel van osztva a szektorokra, és abban az adott szektorban van, aki 3 kiló hallal megnyer a szektort és első lesz, a másik szektorban viszont lehet, hogy 8 kilóval csak harmadik lesz, és a szektor számokat, tehát az elért eredmény alapján döntenek, tehát a szektor 1-es az világos, hogy nagyobb eredmény, mint amit a másik szektorban hiába fog 8 kilót, de csak az a szektor 5-öst ér el. És ez nagyon fontos, hogy jól tudjon horgászni, illetve hogy hova húz, milyen helyre. Van-e olyan amatőr versenyző, aki most kezdett el horgászni, és elég szép eredményeket ért el? Mégis ezek majdnem mind amatőr versenyzők, de nagyon szeretnek horgászni, és nagyon sok időt fordítanak rá, tehát olvasgatnak szakirodalmat, illetve megveszik a különböző csali anyagokat. Például a Cár István az nagyon szép eredményt ért el, de ez nem volt meglepő, mert ő nagyon sokat készült rá, meg szabadidejének nagy részét ezzel tölti el. De úgy konkrétan ezek már mind ismert nem versenyzők, de nagyon sokat áldoznak azért, hogy azért eredményesek legyenek. Ha valaki szeretne belépni az Egyesületbe, erre van-e most lehetőség? Hát most már per pillanat nincs, de évelején általában leadják írásban a kérelmüket, vállalják a verseny, vagy a tagsággal járó feladatokat, mert ugyanis amikor én meglettem választva elnöknek, az volt a hitvallásom, hogy egy dolog csak akkor működik rendesen, ha helyén vannak minden a helyén van. Eltelt jó pár év, amire most kimondhatom, hogy nagyjából nálunk minden a helyén van, megfelelő vezetéssel, megfelelő hozzáállással jól működnek a dolgok, legalábbis én úgy érzem. A Horgász Egyesületre röviden csak annyit szeretnék elmondani, hogy 82 felnőtt taggal rendelkezünk, 12 ifivel és 31 gyermekhorgásszal. Azt tudni kell, hogy nálunk a felvétel, tehát várni kell, hogy valakit elvegyünk, mert be van határozva 80 fő körülbelül, akit tudunk rendesen horgáztatni felnőttben, és ezért
a várakozási idő van. Van, akinek 1 évet kell várni, van, akinek nem, de 50 000 forint, hogy valaki bekerüljön hozzánk, és ezt úgy látom, hogy jó lehet a tavunk, mert szívesen kifizetik. A vezetőség is úgy alakult, hogy az a 8 emberre mindig lehet számítani, mindig megcsinálják a dolgokat. Kisebb, mint nagyobb problémák, mint máshol is, nálunk is vannak, de hogy összességében minden jól működik, én legalábbis úgy érzem, hiszen a tagság lenne a legnagyobb kritikusunk, ha valami nem úgy működnek, akkor biztos jeleznék, és lehet, hogy már nem mi lennénk a vezetők. Vannak-e tervek a jövőt tekintve? Tervek azok mindig vannak, és remélem lesznek is majd későbbiekben is. Hát az alapvető dolog az, hogy legyen benne hal. Ha hal van bent, rend van, megfelelő munkának megvan a gyümölcse, rendes időben van a fővágás, telepítések meghatározott időben vannak, hála Istennek össze tudjuk szedni a pénzt. A hal telepítésre nem csak a tagdíjakból, hogy itt szeretném megköszönni a Nagydorogi önkormányzatnak, hogy 60 000 forintot támogatta a Horgászegyesületünket, illetve kiemelten szeretném megköszönni Horváth Károlynak, a Duna horgászboltnak a vezetőjének a hathatós támogatását, aki most már második éve, mivel úgy érzem elég jó a kapcsolatunk vele, köszönhetően Rózsa Pistának, aki nagyon komoly ajándékokat nyújt nekünk, és ezekkel az ajándékokkal nagyon meg tudjuk örvendeztetni a tagjainkat, mert ilyen 10-15 000 forintos egyéni ajándékok, amik eddig nem nagyon volt. Szeretettel köszöntelek benneteket, a vendégeinket és a horgásztársakat, akik megtiszteltek bennünket, hogy részt vettek a versenyünkön. Ilyen még nem volt, 145 kg halat fogtunk, és viszonylag kevesen voltunk, ezre közrejátszott, hogy a ballagás volt, és sokan nem tudtak kijönni, nem tudtak részt venni. Ez nagyon szép eredmény, és büszkék vagyunk rá. Hát először is... Harmaditól kell fogjuk az első kerményet. Igen? Hát várjan. Először a gyermekkel kezdjük, mi van, az van ott. Itt van, na. A gyermekeknél Kis Zoltán lett az első, 2340 g-ban, ami egy nagyon szép eredmény, és nagyon komoly ajándékot kapták, gratulálok. Így tovább. Tessék, itt a könyv, a botot meg megtartom magamnak, jó? Jó. A második Prémusz Norbert 1,5 kilóval. Gratulálok. Kaptál egy jó kis orsót. A harmadik pedig Cseh Otto. Időbe belépett. 1080 g-mal. Gratulálok. Tessék, parancsolj. Dobtok, hogy nézzétek a habát. Utána következnek, jöhetnek ki, még a harmadik, negyedik, ötödiket tudom, a Cseh Otto, nem, az már megkapta, a Gölöncsér Gergely 980 g-mal. Az mindenki kap azért egy zsinort. Húha, baj van. Baj van. Tessék. Ti már nem kaptatok oklevelet, de... A következő Makovics Eduárd és Loridon Évike és Sárközi Róbert. Parancsolj! Tessék, parancsoljatok. Na! Következnek az ifjúságiak. Nagyon gyönyörű eredményt ért el Csikó János, 8240 g-mal. Gratulálunk, János! Második, Loridon Márton, 6580 g-mal. Gratulálunk, Marci! Rá van írva? Jó. Harmadik Antal Gréta 4460 g-mal. Valami mást akarsz majd egy kicserék, jó van? Ez már lehet, hogy egy párat nyertél. Negyedik Kovács István 1460 g-mal. Nagy, kapsz egy zsinort. És aki még ifjúsági, az kijöhet majd a végén, amikor befejeztük, és kap zsinort. Aki visszaadta, vagy visszaborította. A versenyzői, következő versenyző, hát 2 versenyzőnk volt. Micki Marci csodálatos eredmény, 13 kg 640, máshol ilyennel. 13 kg. Igen. Hol volt rá öcsém?
Tartó? Két a két. Az nem? Igen, két finom szuper. Tessék, parancsolni. Köszönöm szépen. Második dobstart Krisztián 8 kilóval. Ez is nagyon jó. Jó bizony. Az előbb néztem, hogy a fentelek benne, mondom, mindjárt beesik a víz. És most következik a lényeg, a felnőttek. Ez a tiéd. Hogy? Nincsen benne hol. A felnőtteknél az idén a bajnok Cári István. Bakket, szomszéd. 1 kg 72, ja 17 kg 280. Elég annyi. Tessék, parancsolj. Második Haszek Tamás. Az övé a legnagyobb hal. Igen. Köszönöm. Gratulálok. És akkor figyelj, legvégén, akkor egybe átadjuk, ő fogta a legnagyobb halat. Azt a végén. Mondd a harmadikat. Ne, hát várjál, ezt oda tudsz adni. Jó, akkor a harmadik pedig lent idősebb Csikó Zsolt, 13 kg 20 dekával. Kalapja miatt van. Akkor még gyorsan a felnőtteknél a negyedik Kisgyörgy Árpád 700 vagy 7 kg 120, az kap egy etetőanyagot, ez az. Itt van? A ötödik Barta Gábor 6 kg 40-nel. Öcsém, húzz bele, jövőre első is lehet. Hatodik Kovács István 5 kg 780-nal, grammal. Gratulálok, Pisti. Hetedik Bónyai Zsolt 5 kg 460-nal. Jövőre első is lehet. Oda megyünk el utána. Még egy. És akkor Minszki János. Nem. Bónyai Zsolt. Bocsánat. Gölöncsér István 4 kg 280-nal. Gratulálunk. Az eredményhirdetéssel véget is ért a horgászmajál és a Tápélyi Indratavon. Ismét egy eredményes versenyen van túl a Nagydorog és Vidéke Horgászegyesület, és a szervezők bíznak abban, hogy a már hagyománnyá vált május 1-i horgászversenynek jövőre is nagy sikere lesz majd.